Hogy vagy, Gabi? Nem fog, menjél! Azt mondja, föl fog borulni. Mi? Ne húzzon már! Miért? De akkor miért húzod? Nyomjad neki, nem izé. Csak ne szedjed jobbra, mert akkor fog. Hát de már el fogja húzni a seggét. Mi van? Gyere már lejjebb a Gyere már szélére. lejjebb egy kicsit, bazzeg, miért nem az izé határozod? Gyere itt a szélére. Várjál! Magától még nem menne. Ne szedd arra. Gábor, arra ne szedd. Hagyd ne gyere. Jó, semmi irány. Itt már gyalog is föl tud jönni. Hogy örül, hogy kihívtok? Jó barát! Jó balhé, hogy kijött. Na. Jössz, nem jössz, viszlek! Megdobtad neki! Jó van, nem történt semmi. Most érzi jól magát a Toyota. Gyere, Liba! Mi? Le volt húzva az üveg? Harabig. Mi? Ja. Na, menjünk. Na, ennyi.